Sziasztok, kicsi muffinkáink! Ma itt van velem Lila Muffin. Sziasztok! De ma nem a Brookhaven sztorinkat fogjuk folytatni, hanem van egy kis megbeszélni valónk veletek. 2 ember már ebben a 2 napban, hogy játszottunk, így 2 ember, aki közületek van, odajött hozzánk, és tudta a nevünket, úgyhogy mi nagyon-nagyon, de nagyon boldogak voltunk. Raktunk ki TikTok videókat róluk, úgyhogy ezt nézzétek meg. De ja, most be fogok vágni képeket, hogy ugye találkoztam velük. Most várunk egy kicsit. Várunk egy 3 másodpercet. Oké. Na, amúgy most arról lenne szó, hogy ugye csinálunk egy nyári tábort. Sokan ennek örülni fogtok, ezért csak annyi lenne a dolgotok, ha szeretnétek jönni a nyári táborba, a Brookhavenbe, hogy leírjátok a kommentbe a Roblox neveteket, és hát ja, bejelölünk titeket, és 2 péntekig lesz ez a Roblox tábor, úgyhogy ja, vagy live-ba, vagy videóba lesz közvetítve nektek, úgyhogy ja, hát mi nekünk már tudjuk, hogy hol lesz a tábor, meg már ugye tudjuk, hogy mi van, mert már meg is rendeztük, meg már be is rendeztük a tábort, csak is nektek. Ugye? Igen. És hát ja, ennyit akartunk volna mondani. Sziasztok! Sziasztok!